Szép jó napot kívánunk mindenkinek! Én most kétszeresen is örülök. Egyrészt, mert hogy itt az új év, és újra itt vagyunk, és köszönhetjük Önöket. Mondom ezt többes számban, mert hogy a másik örömöm, hogy végre itt van mellettem Miklós Erika, és nem a világba röpköd ide-oda és énekel, hanem egy kicsit itt van Magyarországon, hogy velünk lehet. Ez most csoda, hogy ilyenkor itthon? Nem csoda, de az maga a csoda, hogy ebben a műsorban el tudtam jönni, hiszen már nagyon régóta próbálkoztunk, tehát egyeztetni. Ugye vidéken is élek, tehát ez a reggeli korán kell, és ez nagyon nehéz, de boldogan jöttem, főleg úgy, hogy tudom, hogy ez az első műsor az évben, meg szeretem is a műsort, jaj, de jó. Meg téged is, hát ha meg tudlak énekeltetni majd itt az idők folyamán, de nem mindenki tudja, hogy te énekszakos tanárnak végez. Rendben, de hát azért én nem tudok olyan szépen énekelni, mint te, viszont van nekem egy szegedi barátnőm, aki közös kapocs köztünk, ugye a Tandi Flóra. Így van. Mert hogy ti énekeltetek is decemberben Szegeden együtt, és az milyen jól is sikerült. Igen, hát nagyon sok fiatallal foglalkozom, vagy legalábbis akire jut időm és érdemes is, és Flóra ilyen, aki bár nem operaénekesnek készül, hanem a könnyű zene iparágban próbálja ki majd a szerencséjét, de érdemes vele foglalkozni. Igen, nekem szerencsém van, mert én Flórát ismerem nagyon picikora óta, úgyhogy én azt is tudom, hogy mire képes, már kislánynak is, hogy mire képes volt, meg hát azt is tudjuk, hogy Erika mire képes. Erről persze fogunk még sok mindenről. Erről is, és sok mindenről is beszélgetni. Szóval még egyszer szeretettel köszöntjük Önöket, örülünk, hogy velünk vannak, január 7-e van, elindulunk és mutatjuk is, hogy mi lesz a mai műsorban.